Maya haha. Biztos, hogy sikerülni fog. A hajam egyébként kb. Ilyen 3 napos, szóval szerintem ez a megfelelő ahhoz, hogy most így gyakorolgassak, mert hogyha nagyon béna, akkor úgyis utána megmosom. Jó, tehát igen, szóval, hogy kezdjük azzal, hogy ez itt miért hosszabb, mint a másik, szóval ezt le fogjuk vágni. Na jó, oké, de kezdjük az elején. Oké, ezt szedtem in. Szurkoltatok nekem. Köszi! És ami azt illeti, vettem ehhez a kamerához egy tokot is, szóval nézzük meg, hogy belefér-e. Igazából ezt nem nagyon lehet elrontani szerintem, szóval... jó, hát kicsit túl sok minden van ebbe a szendvicsben, nem tudom becsukni, de nem baj. Ez legyen a legnagyobb problémám az életben. Nem baj, de van egy rózsaszín tokom,